Bár egy nappal a találkozó előtt még kérdéses volt, hogy lesz-e mérkőzés szombaton a Városi Stadionban, az eredetileg kiírt kezdési időpontban kifutottak a pályára csapatok. Igaz, a Spaliban a szurkolók hiába keresték Vukadinovicsot, Miskolcit, Gendult és Csékét, ők már nem tagjai a keretnek, a többiek viszont néhány edzés kihagyását és a tartozások részleges rendezését követően felvették a munkát és pályára léptek a Vác ellen. Az első félidőben látszott, hogy a nyíregyházi futballisták nem a Vác elleni felkészüléssel töltötték az előző napokat, a nézőknek nem kellett lerágniuk a körmüket, egyik kapu sem forgott veszélyben. Szünet után némi fölénybe kerültek a hazaiak, a hajrában pedig el is döntötték a mérkőzést. A gólfelelős ezúttal Szalami volt, aki előbb a 77. percben fejjel talált a Váci kapuba, majd közvetlenül a lefújás előtt egy 10 méteres lövéssel állította be a 2-0-ás végeredményt. Mindenekelőtt gratulálni szeretnék a játékosaimnak, mert a heti nehézségek után, aminek a nyomait meg az első félidőben is lehetett látni, tehát egy gyengébb első fél után egy parádés második félidőt produkáltak. Gondolom, az a szívdiadala volt ez a második félidő. A második félidőben úgy gondolom, hogy a két gólon kívül is több lehetőségünk volt, tehát én is úgy gondolom, hogy megérdemelt a győzelmünk, de ugyanakkor az kétségtelen, hogy az első félidőben, ha a mezőny fölényét és a lehetőség, a nagy helyzet, azt hiszem nem volt az ellenfelünknek, de a lehetőségeket kicsit pontosabban, hatékonyabban fejezik be, akkor gól esik, akkor nem tudom, mi lett volna. A vendégek edzője Híres Gábor szerint csapatának lett volna keresni valója a mérkőzésen, ha játékosai határozottabbak a nyíregyházi kapu előtt. Elég nagy mezőnyfölényben játszottunk, csak sajnos nem voltunk elég hatékonyak kapu előtt, nyíregyházi kapu előtt. Egy jogosnak tűnő 11-es a 15. nem tudom, 20. percben, ha azt megkapjuk, akkor gondolom más lett volna a mérkőzés végeredménye. Sajnos ez elmaradt. Úgy gondolom, hogy a nagyon lelkesen, odaadóan játszó Nyíregyháza ebből a két kontrával, mondhatom azt, hogy jogosan nyerte meg a mérkőzést. 10 forduló után a 23 pontos Szolnok áll az NB2 keleti csoportjának élén, megelőzve a 22 pontos Békés Csabát és a 21 pontos Balmazújvárost. A 12 pontos Nyíregyháza a 9. helyen várja a vasárnapi Reac elleni vendégjátékát.